szeretettel üdvözlök mindenkit, Erdős Alexandra vagyok, és most bemutatnám közösen restaurált diplomunkánkat Szabó Tamással. Az ikon fatáblára készült olajfestmény, és témáját tekintve Isten szülő a gyermek Jézussal. Az ikon valószínűleg annak az 1930-ban lebontott templom ikonosztázának az alapképe lehetett, ami a Nyírbozony Isten szülő oltalma magyarok katolikus templom előtt épült, és erről a képfalról 1822-ben azt írták, hogy nemrég javították, és valószínűleg a festmény is akkor készülhetett. A műtárgy feltehetően Hitner Mátyás munkája, a tokai, illetve a hajdudorogi ikonosztáz egyértelműen neki van tulajdonítva, és ez a műtárgy is közel áll Hitner festői stílusához. A fatábla hordozója közönséges lucfenyő. Két darab deszkából állították össze, és mindkét deszka középdeszka. Hátulról egy sülyeztett keresztmerevítővel van megerősítve, és egy irányba vannak betolva. A súrlófényes felvételen jól látható a táblának az enyhe vetemedése, illetve a megmunkáló eszköz nyomai, ami feltehetőleg annak jógyalú. A táblát alul, illetve felül csonkították. Ezeken a felvételeken jól láthatóak a fűrésznyomok. A műtárgyon négy darab szegnyomot találtunk, amit tömítettek, és ezeknek a helye valószínűleg az lehetett, hogy így rögzítették a valószínűleg az előző ikonosztázba való rögzítésnek a nyomai lehetnek ezek. A képfelüli oldalon is látható szegnyomok, ezek valószínűleg ilyen fémrátéknek a nyomait képezték. A hátoldalt feltehetőleg munkafelületként használhatták, azért láthatók voltak ezek a festéknyomok, illetve találtunk pár nehezen olvasható feliratot, amit nem sikerült megfejtenünk. Az alapozó kálciumkarbonát oronfehér szemcsékkel, és a kötőanyagra vonatkozó teszt, fehérjeteszt pozitív lett, tehát ebből lemondhatjuk azt, hogy az alapozó az oronfehérrel kevert krét alapozás, enyves, és hát feltehetőleg enyves kötőanyaggal. A glóriából vett mintán a sárga aláfestés fölött egy vékony fémréteg látható, és a mikrokémiai tesztek kimutatták, hogy ez a fémréteg arany. A röntgenradiográfiás felvételen az egész felület ilyen fátyolos jelenik meg, és ez azért van, mert egy nagy sugárgyengítésű anyag jelenléte miatt, és a kénhidrogén fejlesztéses teszt igazolta is az ólomnak a jelenlétét. A minták elhelyezkedését megfigyeltük, és ebből azt a következtetést vontuk le, hogy mindegyiken látható egy vörös réteg, illetve azon egy sárga festés, és valószínűleg ez azért lehetett, mivel először a festő vörös sem modellálta az egész festményt, majd egy sárga színű festékréteg elátfestette az egész képet. A kötőanyagtesztekből kiderül, hogy az alapozó az fehérje tartalmú, azon van egy olaj, majd megint egy fehérje, és megint egy olaj kötőanyagú réteg. Mária kék köpenyéből vett minta, vasárcetszínűfárát komplex. És Mária zöld fejkendője a lumineszáns felvételen zölden jelenik meg, vagy bocsánat, sötéten jelenik meg, igen, és ezért kénhidrogén fejlesztéses tesztet végeztünk, ami arra utal, hogy feltehetőleg a zöld az valamilyen résztartalmú zöld festék. Igen, és akkor a mikrokémiai tesztekből levont következtetések alapján kutatóablakokat nyitottunk az ikonnak a felületén. A lak és a szennyeződés eltávolítását dimetilformamid és zsíralkoholszulfát terpentines áttörlésével végeztük, egyes helyeken azonban a cellozolf és zsíralkoholszulfát terpentines áttörlésével vált be. Itt látható a félig feltárt állapot normál, illetve UV-luminesztens fényben, és ezen a közeli makrófelvételen megfigyelhető az, hogy ezt a jelentős mértékű elszíneződést inkább a szennyeződés réteg okozta, mint a lakréteg. A feltárást folytattuk az előbb ismertetett jól bevált oldószerekkel, ezután következett a hátoldalnak a
tisztítása, amit nedves lombra végeztünk, és ezt végén pedig száraz pamutrottyal áttöröltük. És itt most átadom a szót Szabó Tamásnak, aki ismerteti a restaurálást tovább. Fatáblán végzett beavatkozások szükségessé tették a szilárdítást. A sparaloid B72 10%-os nitroigítós oldatával végeztük a bütűfelől, majd a keresztmerevítőkön, a hátoldalon, illetve a keresztmerevítők helyén 5%-os oldatot használtunk. Majd egy napig száradni hagytuk a táblát. Csonkítás következménye. Itt láthatjuk itt a fűrészelt alsó és felső részt, és a megrendelő kérése az volt, hogy egészítsük ki mind az alsó, mind a felső hiányt. Sajnos ehhez nem volt semmilyen archív felvételünk, így kiindulásnak csak azt tudtuk használni, hogy a tábla hátoldalán láttunk egy ilyen körívű kopást, ami valószínűleg korábbi rögzítés nyoma lehet, és ebből arra következtettünk, hogy valószínűleg félkörívű lehetett a felső rész. Ezt kiszerkesztettem, de nem stimmelt a dolog, mert ezeknél a sarkoknál is kopásnak kellene lennie, így az analógiákhoz hasonlóan válasz kiképzésűre terveztük meg a kiegészítést. Persze a megrendelővel egyeztetve. Itt láthatjuk a terveit a kiegészítés formájának. A famunkákat Leocki László asztalos mester segítségével végeztük el. A toldásnál a hordozóval azonos alapanyagú fát használtunk. Első lépésben hozzáigazítottuk a hordozó aljához, mivel az nem volt teljesen sík. Marógép segítségével fédert váltunk mind az eredeti, mind a kiegészített táblába, és ezt nútoltuk ezt is a saját anyagával, illetve polivinilacetát ragasztóval. Rögzítettük is. Majd szorítóval egy napon keresztül állni hagytuk. Arra még figyeltünk, hogy a kiegészítés vékonyabb legyen, mint maga a tábla festékréteggel együtt, és így a felkerülő alapozással, illetve festékréteggel került síkba a festmény egésze. A felső részen is hasonlóképpen jártunk el, itt három darabból készítettük el a kiegészítést. Majd erre felrajzoltuk a már korábban kiszerkesztett ívet, majd ezt levágtuk és síkba véstük. Miután elkészültek a fa kiegészítések, az egészén először enyvesztük, majd enyvés hegyi kréta keverékével három rétegben alapoztuk. Kiegészítés oldalainak, bütűfelüli részének és hátoldalának színben történő kiegészítést porpigmenttel, kevercsellakkal végeztük. Az elő oldalon, a felső részen tovább vittük a háttérszínt. Az alsó részhez analógiákat használtunk, szintén Hitner Mátyás festményéről, amely Tokajban található. Elkészítettünk egy rajzot, majd vas alá festéssel kezdtük el megfesteni a lábakat. A vas aláfestést követően a műtárgy felületére lakkozás került, ezt követően a végső esztétikai kiegészítéssel párhuzamosan festettük meg az alsó részt végleges formájára, mint itt láthatunk. Lakkozás több rétegben történt, láthatjuk az anyagát, és a lakanyagával történt az esztétikai kiegészítés is. És itt szeretném bemutatni az átvételi, illetve a kész állapotot. És néhány részletfelvétellel is szemléltetem a folyamatot. És így belendültünk a kiegészítésbe, és analógiák alapján egy keretet is elképzeltünk a már kiegészített képhez. Köszönjük a figyelmet!
az előadó. Igen. Szóval szeretettel üdvözlök ismét mindenkit, Erdős Alexandra vagyok. Az idei évi második diplomamunkám tulajdonosa a Kalocsai Érseki Palota. A témáját tekintve a Szent Család a kiskeresztelő Szent Jánossal és Szent Péterrel, az anyaga pedig fatábla hordozóra készült olajfestmény. A festmény Császka György Kalocsai Érsek hagyatékából származik, és ezt onnan tudjuk, hogy az érsek belőtette a vakkeretbe, illetve a díszkeretbe a nevének a kezdőbetűit. Találtam egy 1970-es archív fotót, ami már látható a műtár. És itt már látható, hogyha jobban megnézik, hogy már akkor is már öt középtájon volt egy repedés. Továbbá megtaláltam az 1911-es Városi Gyula, illetve az 1942-es Zicsi Leltárban is a festményt. És az előbb említett repedés azért alakult ki, ugyanis a merevítő keret megakadályozta a tábla mozgását, és ezért a kép közepén egy széles bélsugármenti repedés keletkezett a teljes fa vastagságában, a keret által fedett területeket kivéve. És ezután pedig a tábla a repedések mentén a kép oldal felé görbülve megvetemedett. Igen, kivéve a keret által takart részeken. És itt a operációs mikroszkóppal készült felvétele jól látható, hogy a fatábla elég épp a korához képest, erre majd később visszatérek, úgyhogy érdemes figyelni. Tehát a fatábla, ja, és a fatábla ugye két beavatkozást is mutat, az egyik a ráragasztott merevítőkeret, illetve az ebből kialakuló repedésnek a bespándlizása, illetve ennek a spándlinak a legyalulása. Császka gyűjteményére jellemző volt a fekete egységesítő festés a díszkereten, és ez látható a fatáblán hátoldalán is.